Azért ez sem piskolta. A régi egyiptomiaknak volt egy szép gondolata a halálról. Mikor a lelkük a mennyek kapujába ér, az istenek két kérdést tesznek fel. A válaszon múlott, hogy bebocsátást nyertek-e. Oké. Ráharapok. Mi volt a kérdés? Leltél-e örömöt az életben? Aha. Válaszolj. Én? Igen, te. Válaszoljak, hogy leltem-e örömöt az életben? Igen. Igen. Vittél-e örömöt mások életébe? Ó, az elféle kérdéseket. Mit tudom én?